situation on the ground. Arra törekedve, hogy egy de facto helyzetet hozzon létre a helyszínen. Due to such policies, more than 800,000 illegal Israeli settlers reside on the Palestinian territory. Az ilyen szakpolitikáknak köszönhetően több mint 800 000 illegális, jogszerűtlen palesztin telepes tartózkodik palesztin területen. Izraeli területen, igen. Israel also takes... De izraeli tartózkodik palesztin területen. Yes. Israel also... tartózkodik palesztin. Israel also takes advantage of the low labor wage. Izrael egyébként kihasználja az alacsony munkaerő árakat is. Collecting money from Palestinians in Jerusalem and the West Bank. Pénzt begyűjtve a palesztinoktól így módon Jeruzsálemben és a Jordán nyugati parton. Under different labels, taxes, fines, building permits, etc. Különböző jogcímek alatt, például adók, építési engedélyekre vonatkozó díjak és büntetések címe alatt. Then why would you give up these benefits, profits? Miért kívánna valaki megválni ezektől az előnyöktől, bevételi forrásoktól? Not surprisingly, Israel refused to accept the Arab Peace Initiative in 2002. És nem meglepő, hogy a 2002-ben az asztalra tett arab béke kezdeményezést Izrael visszautasította. This initiative would give Israel a normal relationship with Arab and Muslim countries. Ez a kezdeményezés az arab és muzulmán országokkal Izrael számára normális kapcsolatot biztosított volna. Talking about the obstruction of the creation of the State of Palestine, also a number of influential superpowers fell prey to Israeli lobbies and interests. És mivel arról beszéltünk, hogy a palesztin állam létrehozását kik és miért akadályozzák, itt meg kell jegyeznem, hogy befolyásos nagyhatalmak is áldozatul estek ezeknek az izraeli jelenségeknek és Izrael érdekeinek. This led to numerous vetoes and blind support of the Israeli policies. És ez számos vétóhoz vezetett, illetve az izraeli döntések vak támogatásához. So simply put, Israel makes a great profit of occupying Palestine. Egyszerűen kifejezve, Izrael hatalmas profitot termel azzal abból, hogy megszállás alatt tartja a palesztin területet. And there will be no incentive to make peace or accept the realization of the State of Palestine within the two-state solution. És nincsen ezért olyan ösztönző erő, ami akár a béke vagy a két állami megoldás jegyében történő rendezés felé mutatna az izraeliek számára. There is also another aspect, which is the deep state in Israel. És van itt egy másik aspektus is, és ezt úgy fogalmaznám, hogy a deep state Izraelen belül, tehát ez a mögöttes állam mögötti hatalom Izraelen belül. But this one, I will leave it to the end. If we have time, we will talk about it. But this is another reason for the rejection of the creation decision within the Israel. Most kihagyom ennek az elemzését, ha lesz majd időnk rá, akkor a kérdések felele időszakában tudok még erről beszélni, de ennek a deep state-nek a működése egyértelműen még egy ok, ami megmagyarázza, hogy miért utasítják el a megoldást a békemegold, tehát a két állami megoldást. So rejection of the two-state solution. By this, I will be done with the first part. I hope it wasn't that dry. Ezzel az első részt be is fejeztem, és remélem ezt nem találták túlságosan száraznak. I will go to the second section or part, which is: És most áttérek a második részre, ami a következő. Is Palestine ready to participate in an international peace conference whose purpose would be to promote a peaceful coexistence of two independent states, Israel and Palestine? That was the question. A kérdés, amit kaptam, tehát az, hogy Palesztina fel van-e készülve arra, hogy részt vegyen egy olyan nemzetközi békekonferencián, amelynek az lenne a célja, hogy előmozdítsa a békés egymás mellett élését két egymástól független államnak, az egyik Izrael, a másik Palesztina
answer is yes. Palestine has shown seriousness and willingness to engage into serious peace talks. Palesztina bemutatta a hajlandóságát és a készségét arra, hogy komoly tartalmi jellegű béketárgyalásokban vegyen részt. Palestine accepted UN resolutions 338 and 242. A palesztinok elfogadták az ENSZ 338. számú és 242. számú határozatát. In 1991 we engaged in peace talks in Madrid. 1991-ben Madridban vettük részt béketárgyalásokon. In 1993 we signed Oslo peace accords which led to the creation of the PNA, the Palestinian National Authority. 93-ban aláírtuk az oszlói békemegállapodást, ami a palesztin nemzeti hatóság létrejöttét eredményezte. In 1995 we signed Oslo II. 95-ben aláírtuk az Oszló 2-t. And a few months later, Israeli Prime Minister Yitzhak Rabin was killed by Israeli fanatics. Néhány hónap elteltével az akkori izraeli miniszterelnököt, Yitzhak Rabint, egy izraeli fanatikus meggyilkolta. In 2002, Israel refused the Arab Peace Initiative, as we mentioned. 2002-ben Izrael visszautasította az arab kezdeményezést, ahogy ezt itt már említettük. In 2003, Palestine accepted quartet roadmap. Quartet. 2003-ban pedig elfogadta Palesztina az úgynevezett quartet menetrendet. Annapolis in 2009. Annapolis elfogadta 2009-ben, 2015-ben pedig az obamai tárgyalásokat. In 2002, I can see people standing there. If there are some space here. Látom, hogy állnak egyes résztvevők, ha van itt még hely, ahova leülhetnek, jöjjenek. A 4 helyű. Itt is van egy hely, és van még egy hely. Kettő. In 2020, the deal of the century presented by Donald Trump. 2020-ban pedig Donald Trump bemutatta az úgynevezett évszázad megállapodását. This deal appeared to be an absolute biased, one-sided and fully adopting Israeli narrative. Úgy tűnt, hogy ez azonban teljesen egyoldalú, teljesen részrehajló és teljes egészében az izraeli narratívát alapul. With no clear and vague proposition of the Palestinian state. Nem volt valójában tiszta javaslat a palesztin államra, és ami javaslat volt, az elég homályos volt. This position, along with other biased positions by the EU administrations, led the Palestinians to lose trust in the US as the sole guarantor for peace talks. Ez a helyzet összekapcsolódva számos más hasonlóan részrehajló állásponttal, amelyet tapasztaltunk az USA kormányzatának részéről, a palesztinok számára sajnos azt hozta, hogy a palesztinok elveszítették a bizalmat az USA-ban, és a továbbiakban nem tekintettek úgy az USA-ra, mint a béketárgyalások egyetlen garantorára, szavatolójára. As such, the Palestinian leadership and on numerous occasions called and is calling for collective efforts
an international conference Ennek a belátása után a palesztin vezetés azt a politikát alakította ki, és ezt számos alkalommal meg is tette, hogy kollektív erőfeszítéseket kért, és egy nemzetközi konferencia megtartására tett javaslatot. The latest was on September 21st, 2023, before the General Assembly by His Excellency President Mahmoud Abbas. És a legutolsó ilyen nemzetközi konferenciának az időpontja 2023. szeptember 21-e volt, és ezt a közgyűlést megelőzően történt, és Mahmoud Abbas elnök úr volt az, aki ezt kezdeményezte. On September 24th, 2021, President Mahmoud Abbas also, before the General Assembly, declared the same You mean announcement. the General Assembly, UN General United Assembly. Nations, yes. Tehát ugyanezt a kezdeményezést jelentette be hivatalosan is Mahmoud Abbas elnök úr az ENSZ közgyűlésén. Did you say this? Yeah. So, the same thing applied on September 24th, 2021. És ugyanezt történt egyébként 2021. szeptember 24-én is, már egy korábbi A alkalommal. similar call on February 2020. Közé 2018. február 20-án. A similar stand Bizonyítják, hogy a béketárgyalásokat equal platform természetesen feltételekkel szeretnénk a béketárgyalásokat megvalósítani. Az első feltétel az egyenlő platform. accomplishing restorative justice and mutual mediation A helyreállító igazságszolgáltatás elérése lenne ezeknek a célja, és a közvetítés mindig legyen semleges. Ezek a feltételek. in the light of asymmetrical power dynamics. Különösen annak fényében, hogy az erődinamika aszimmetrikus. This would be the answer for the second question. Tehát ez az én válaszom a második feltett kérdésre. Now to the third part, which is the most interesting. És most áttérek a harmadik részre, és ez a legérdekesebb. Can we have a highlight on the Palestinian-Hungarian relations? Lehet-e egy csúcspontja a magyar-palesztin kapcsolatoknak? Okay. I can describe the Palestinian-Hungarian relations as historical and friendly relations. Én úgy fogalmaznék a magyar-palesztin kapcsolatokról, vagy palesztin-magyar kapcsolatokról, hogy történelmileg ezek baráti kapcsolatok. Correspondences go back between the two countries to the 19th century. A különböző levelezések, írásbeli érintkezés a két ország között a 19. századig visszanyúlik. Palestine had its first office in 1975. Az első irodát Palesztina 75-ben nyitotta meg. On 29th of September 1975, Palestine Liberation Organization has its first office in Hungary. Tehát a PLO-nak 1975-ben, szeptember 29-én volt alkalma irodát nyitni Magyarországon. On the 2nd of February 1982, following a visit of late President Yasser Arafat of Ammar, the office enjoyed a diplomatic status. És Yasser Arafat látogatását követően 1982. február 2-ától ez az iroda diplomáciai státuszt kapott. On 23rd of November 1988, 1988. november 23-án and after the declaration of independence in Algeria, az algír függetlenség kikiáltását követően Hungary was among the first nations to recognize Palestine as a state. Magyarország az elsők között volt, amely a palesztin államiságot elismerte. Today we have almost 142 countries recognize Palestine as a state, yet under occupation. És ma 142 ország ismerte el hivatalosan Palesztinát, mint államot, amely azonban megszállás alatt van. The embassy in Budapest is enjoying full immunity and privileges.
A budapesti nagykövetségünk teljes diplomáciai mentességet és minden jogkört élvez. Hungary has a diplomatic representation in our temporary capital, Ramallah. Magyarországnak pedig diplomáciai képviselete van ideglenes fővárosunkban, Ramallában. And also Hungary has an honorary consulate in the city of Bethlehem. Ezen kívül Magyarországnak tiszteletbeli konzulátusa van Betlehem városában. The Hungarian government decided to raise the level of diplomatic communication from the Palestinian National Authority to Palestine on the 8th of December 2014. És a magyar kormány úgy döntött, hogy a diplomáciai kapcsolatok szintjét fölemeli, tette ezt 2004. december 8-án, és ettől a naptól fogva a diplomáciai érintkezésben nem azt a kifejezést használja, hogy palesztin nemzeti hatóság, hanem Palesztina. Both countries are working and developing this relationship that we think that there are many opportunities to explore and cooperate. Mindkét ország dolgozik annak érdekében, hogy fejlődhessenek ezek a kapcsolatok, mert úgy látjuk, hogy nagyon sok lehetőség van az együttműködésre. We have a number of agreements Számos megállapodás született in the fields of statistics, cooperation, olyan területeken, mint a statisztikai együttműködés, agriculture, a mezőgazdaság, water, víz, and we have educational agreement as well. és az oktatási területen is van megállapodás. Up to 75 Palestinian students come every year to Hungary to get their education. Ha 75-ig terjed az a szám, ahány palesztin diák érkezik minden évben Magyarországra, hogy részt vegyen különböző oktatásban. And then the last agreement we signed, also Hungarian scholars and students can get scholarships in Palestine. És a legutolsó aláírt megállapodás szerint magyar diákok, magyar tudósok szintén kaphatnak ösztöndíjat, amivel Palesztinában végezhetnek tanulmányokat, illetve kutatást. We have political consultations agreement as well. Politikai konzultációra vonatkozó megállapodással is rendelkezik a két ország. And we have a number of twinning agreements. És számos twinning, vagyis ilyen ikerezményi megállapodások is van. For example, between Jericho and Eger, Így például, testvérvárosi megállapodásunk, Jericho és Eger például testvérvárosok, Bethlehem and Budapest, Betlehem és Bethlehem and Kalocsa. And in 2023 we had a signed agreement between Békésrendezésének and Mariupol. És Bejtjala és Máriapolcs között is aláírtunk megállapodást 2023-ban. Hungary was among the first nations to contribute to the restoration of the Church of Nativity of Bethlehem. És Magyarország az egyike volt azon első országoknak, amely pénzügyi, tehát hozzájárulást tett egy restaurációhoz, mégpedig Betlehemben a születéstemplomát restauráltuk magyar segítséggel. In 2021 we endorsed the first Palestinian-Hungarian We endorsed in 2021 the first Palestinian-Hungarian academic platform. 2021-ben pedig közösen elfogadtuk az első palesztin-magyar akadémiai platformot. With the participation of 22 universities. Ez a platform 22 egyetemet foglal magában. Work is undergoing to include more universities and scientific research to the platform. És jelenleg zajlik a munka annak érdekében, hogy még további egyetemek kerüljenek ebbe a platformba, ebbe a közösségbe, és ezen kívül kutatóközpontok is ott részt vehessenek. In 2015, Palestinian-Hungarian Businessman Forum took place with the participation of a large number of Palestinian businessmen. 2015-ben pedig palesztin-magyar üzleti fórumot tartottunk, amelyen nagy számban vettek részt palesztin üzletemberek. There is also a cooperation agreement between Palestinian and Hungarian chambers of commerce. Ezen kívül a palesztin és magyar kereskedelmi kamarák között is született már együttműködési megállapodás. Another agreement between the Chamber of Commerce of Ramallah and Budapest is undergoing. És jelenleg zajlik az előkészítése egy újabb megállapodásnak, a budapesti kereskedelmi kamara és a ramallai kereskedelmi kamara fogják ezt aláírni. We had Palestinians who came to Hungary in the 50s. Már az 50-es években érkeztek Magyarországra palesztinok.
students resided in Hungary, és nagyon sok diák lakott Magyarországon, creating the Palestinian community, így létrehozva a palesztin közösséget. which is a vibrant, Ez egy élettel teli, active aktív community közösség, and an addition to the society of Hungary. és komoly értéket jelent a magyar társadalom számára. We have many doctors, lawyers, Közöttünk számos orvos és jogász található. and many of them have presented successful models in the fields of trade and entrepreneurship. És számosan közülük a kereskedelemben és vállalkozásban nagyon sikeres modelleket alakítottak ki és vezettek be a magyar életbe. However, when reviewing the numbers of tourism and trade and investment between the two countries, we're not satisfied and we think that we can do much better. Azonban a kereskedelem, gazdasági kapcsolatok, beruházások terén a jelenleg látható számokról az a véleményünk, hogy ezek nem kielégítőek, és ennél többre vagyunk képesek. That's why we introduced up to 35 projects between Palestine and Hungary. Ezért több mint 35 projektet indítottunk el, amelyeket palesztin-magyar együttműködésben valósítunk. To expand the level of cooperation and interest between the two countries in both ways. Hogy mindkét irányba sikerüljön bővíteni az együttműködést, és ezeknek a együttműködéseknek a színvonalát is emeljük. This is includes and not limited to tourism, Ezek a projektek ezek között van turisztikai jellegű, de nem korlátozódik kizárólag a turizmusra. particularly religious tourism, De itt elsősorban, ha ezekről beszélünk, akkor a vallási jellegű turizmusra kell gondolni. trade, investment, Vannak ezek között kereskedelmi, beruházási jellegűek is. youth and sports, A fiatalokkal és a sporttal foglalkozó, innovation and technology, de van innováció és technológia judiciary jellegű. cooperation, A bírói együttműködés is megemlítendő. municipal cooperation on a macro level, Önkormányzati együttműködés makroszinten, economic partnerships, gazdasági partnerségek, investment and much more. beruházások és még nagyon sok más. The two nations do share similar experiences A két nemzetnek a tapasztalatai hasonlóak, and understand each other pretty well. és nagyon jól megértik egymást. Particularly when it comes to the family values, Különösen a családi értékek terén, freedom, a szabadság terén, self-determination, az önrendelkezés terén, confiscation of large swaths of your land, illetve az a élmény, illetve tapasztalat is közös, hogy földterületek, nagy arányú földterületek elrablása vagy elkobzása. watching with pain foreign boots on national soil, Fájdalommal nézve, hogy külföldi csizmák tapossák a nemzeti földet. enforcing large number of your population to live in diaspora, És a lakosságot nagy számban kényszerítik arra, hogy diaszporában éljen. and attempts to enforce foreign values on national curriculum or national textbooks. És külföldi értékek erőszakos bevezetésére irányuló kísérletek a nemzeti alaptantervben, illetve a nemzeti tankönyvekben. These common notions were translated for long by Hungary's support and solidarity with the Palestinian people and their just cause. Hosszú időn keresztül ezek a közös élmények jelentették a forrását és táptalaját annak, hogy Magyarország hosszú időn keresztül támogatta a palesztinokat és a palesztinok igazságos ügyét. Differences can appear, Különbségek előfordulnak, even between family members and friends. még családtagok és barátok között is. But we always tackle the differences De mindig kezeljük ezeket az eltérő véleményeket. in a dialogue and behind doors, Párbeszéd keretében és zárt ajtók, not in public. nem pedig a közvélemény színben. We still believe that all countries, including Hungary, should work together to end Israeli genocidal war and occupation at large. Továbbra is az az álláspontot úgy gondoljuk, hogy minden ország, beleértve Magyarországot, azt következőt kell, hogy tegye. Együtt kell működni, hogy Izrael népirtó háborúját és egészében véve a megszállást befejezzék.
my talk, I had to touch base few points related to the ongoing genocidal war waged by the Israeli regime. Most engedjék meg, hogy néhány megjegyzést tegyek a jelenleg zajló népírtó háborúhoz, amelyet az izraeli rezsim indított. I will try to be as diplomatic as possible. És ezt követően fogok majd a második mondatomra áttérni, de ebben a lehető legnagyobb mértékben diplomatikusan fogom magamat kifejezni. Whoever thinks that the whole matter began on October 7th is in complete denial of the atrocities, oppression and crimes carried out by Israel throughout 75 years. Bárki, aki azt gondolja, hogy ez az ügy október 7-én kezdődött, teljes tagadásban van a következő vonatkozásában. Az atrocitások, az elnyomás és a bűncselekmények, amelyeket az elmúlt 75 évben Izrael elkövetett. Israel declared goals for this bloody campaign are Izraelnek a deklarált céljai ezen véres kampány vonatkozásában a következő. ending the threat coming from Gaza and retrieving prisoners. A Gáza oldaláról érkező fenyegetésnek a gátvetés Retrieving prisoners. és a fogvatartottak visszaszerzése. Okay. Well, those two goals justify the murder of more than 25,000 Palestinians and injuring more than 64,000. Ez a két cél igazolja több mint 25 000 elpusztult ember, megölt ember halálát és a több mint 65 000 sebesültet. Well, those goals justify the killing of 11,000 Palestinian children. Ezek a célok igazolhatják több mint 11 000 palesztin gyerek megölését. And if it's all about Gaza, how come more than 320 Palestinians were killed in the West Bank and Jerusalem, and more than 6,000 were arrested, abducted by Israel in the West Bank and Jerusalem? És hogyha a fenyegetés Gázából érkezett, akkor mi magyarázza azt a tényt, hogy több mint 320 palesztint öltek meg a Jordán nyugati partján, és több mint 6000 palesztint vetettek börtönbe és hurcoltak el erről a területről. Israel failed to provide any solid evidence of what she claimed. Izrael nem tette az asztalra semmilyen szilárd bizonyítékot, amely alátámasztaná az állítását. Just talks and allegations. Ez üres beszéd és állítások. Shall a logical person believe a regime that lied almost about everything? Egy logikusan gondolkodó személy hihet egy olyan rezsimnek, amely szinte minden kérdésben hazudott. I will give examples. Példákat mondok. 2 years ago, a Palestinian-American journalist called Shirin Abu Akleh was killed by an Israeli sniper. Izraeli orrgyilkos 2 évvel ezelőtt egy palesztin-amerikai újságírót, egy hölgyet ölt meg, akinek a neve, and her name was? Shirin Abu Akleh. Shirin Abu Akleh. Okay. Did you say sniper? Yes, okay. Israel denied Izrael ezt tagadta. and said Shirin Abu Akleh was killed by Palestinian militant. És azt állította, hogy nem izraeli orvlővész, hanem palesztin harcos ölte meg az újságírónőt. But Shirin was American. De Shirin amerikai állampolgár. So America kept pushing És ezért az USA folyamatosan nyomást gyakorolt. until 8 months later it was admitted that it was an Israeli sniper who killed her. És 8 hónap elteltével történt a beismerés, hogy az újságírónőt egy izraeli orvlővész gyilkolta meg. And you know what? Történt a beismerés, hogy az újságírónőt egy izraeli orvlővész gyilkolta meg. And you know what? Egy másik példa. Izrael tagadta a felelősségét abban, hogy bombázta volna a gázai baptista kórházat. And Israel said that it was bombed by Palestinians. Izrael azt állította, hogy ezt palesztinok bombázták. It didn't take much time for Israel to bomb almost every single hospital in Gaza. Azonban nem telt sok időbe, Izrael hamarosan minden egyes Gázában található kórházat lebombázott. The list is long for the lies.
A hazugságok listája hosszú. And in our modern life, És modern életünkben, in any society, minden társadalomban, the law is the binding rule that organizes society in order to maintain safety and security. a törvény az a kötelező érvényű erő, ami megszervezi a társadalmakat, és az törvény segítségével tudjuk a biztonságot fenntartani. And the only guarantee for this to succeed in our society is to have a full applicability on everyone of the law. És hogy ez a rendszer sikeresen működjön, ennek minden és bármilyen társadalomban egyetlen, de alapvető előfeltétele van, a törvény előtti teljes egyenlőség. The international arena is similar to any society, A nemzetközi tér hasonlít egy társadalomhoz. organized by international law. A nemzetközi teret a nemzetközi törvények szabályozzák. That is meant to organize international relations and global security. A nemzetközi rendszernek a feladata az, hogy globális szinten hozzon létre biztonságot és szabályozza a nemzetközi kapcsolatokat. Israel has breached every element and line in international law. Izrael a nemzetközi törvényeknek minden egyes elemét és minden egyes sorát áthágta. Not after October 7th, but way before that. Nem október 7-e után, hanem jóval azt megelőzően. But now focusing on the current situation. De most összpontosítsuk figyelmünket a jelenlegi helyzetre. Targeting civilians, A civil emberek célzása, megcélzása, hospitals, a kórházak megcélzása, célbavétele, az iskolák célbavétele, universities, az egyetemek célbavétele, ambulances, a mentőautók célbavétele, water tanks and food storages, a víztartárok és az élelmiszer raktárok célbavétele, cutting food, water and medical supplies in a form of collective punishment. és az élelmiszer, a víz és az orvosi, egészségügyi alapanyagok visszatartása kollektív büntetés formája, tehát keretében. Targeting holy places including mosques and churches. A keresztény, illetve a muzulmán templomok célbavétele, szent helyek célbavétele. And much more. Are all violations of international law? És még sorolhatnám. Mindegyike külön-külön is a nemzetközi törvények megsértése. And mount to war crime and crimes against humanity. És elegendőek ahhoz, hogy kijelentsük, hogy ezek az emberiség elleni bűncselekmények és háborús bűnök. What does Israel say? Mit mond Izrael? Self-defense, Önvédelem. right? Ugye ezt mondjuk? Okay, let's see what self-defense means. Akkor nézzük meg, mit jelent az önvédelem. First of all, and now we're talking about international law, right? És most legelőször leszögezném, egyébként a nemzetközi törvényekről beszélünk. Does international law gives the occupier self-defense, the right to self-defend a land it occupies? A megszálló hatalomnak biztosítja a nemzetközi törvény, nemzetközi jogrend az önvédelmet azon a földterületen, amelyet megszáll? No. Nem. Number two, international law stated clearly how self-defense applies. A nemzetközi jogrend pontosan definiálja, hogy hogyan kell alkalmazni az önvédelemhez való jogot. It stated three clear conditions. 3 alapvető feltételt szab. Necessity, Szükségesség, proportionality, arányosság, and simultaneity. and? Simultaneity. Timing. És a megfelelő időzítés. Talking about necessity, which means that in order to have self-defense applicable, you must be in need to use it. Tehát kezdjük az első feltétellel, ami a szükségszerűség. Tehát csak akkor lehet jogszerűen alkalmazni az önvédelmet, hogyha ez valóban szükséges. Does this apply to Israel now? No. Ez érvényesíthető Izrael esetében jelenleg? Nem. Proportionality, which means that if you are attacked by someone by a stone, you cannot respond by an atomic bomb. Az arányosság elve. Ez azt jelenti, hogy ha valaki megtámad minket, egy követ hajít ránk vagy felénk, akkor nem támadhatunk vissza egy atombombával. This is not self-defense that I'm saying, this is international law. Én állítom ezt az önvédelem jogáról, hanem a nemzetközi jogrend. And similarity, the timing.
És az időzítés, az azonos If időzítés. you're attacked today, you respond today as a self-defense. But you cannot keep attacking back in the pretext of self-defense. Ez a szimultán, tehát az azonos időben történő reagálás alapelve. A harmadik, ami azt jelenti, hogy ha minket ma megtámadnak, akkor ma visszatámadhatunk. De nem folytathatjuk a támadást a végtelenségig, hivatkozva az önvédelem jogára. Killing children. Our children being killed. A gyermekek megölése, a mi gyermekeinket lemészárolni. Wounded. Megsebesíteni. Maimed. Starved. Kiéheztetik, halálra éheztetik. Orphaned. Elveszítik szüleiket, és ezért áldást lesznek. Displaced. Lakóhelyeik elhagyására kényszerítik Left to őket. die from disease, infection and illness. Ott hagyják őket, hogy elpusztuljanak a betegség, a fertőzés és egyéb más betegségek. This is self-defense. Ez önvédelem? How can anyone live with this slogan? Gaza is the graveyard for children. How can anyone live with this slogan? Hogyan élhet bárki, ha azt hallja, hogy Gáza a gyermekek temetője lett? In Gaza, people are being mass murdered by Israeli occupation forces. Gázában tömeggyilkosság áldozatai a lakosok. Bombing. Amely tömeggyilkosságot az izraeli úgynevezett védelmi erők követnek el. Bombing, Bombázás formájában, striking, célzott csapások formájában, sniping them, úgyhogy orvlövészek shredding their bodies, darabokra szedik szét a testüket, and crushing them under tons of rubble. vagy pedig a testük több tonnányi törmelék alatt That's in Gaza. pusztul el. In the West Bank, they are being hunted by Israeli soldiers and settlers. Ez történik Gázában, a Jordán nyugati partján pedig vadásszák őket az izraeli katonák és az izraeli telepesek. Beating, shooting, Ütlegelik őket, megverik őket, lelődik őket, terrorizing them, terrorizálják őket, violating their bodies, megsértik testüket, detaining and torturing them. fogva tartják őket és kínzásnak veszik őket alá. If it's not international courts, where to go? Ha nem a nemzetközi bíróságokhoz fordul, tehát hova forduljunk, hanem a nemzetközi bírósághoz. America is vetoing us at the United Nations. Amerika megvétóz minden kezdeményezés az ENSZ-ben. Israel is refusing to stop the war or to create the Palestinian state. Izrael tehát nem hajlandó leállítani a háborút, sem pedig egy palesztin államot létrehozni. Is there any other place than the international court? Van bármilyen más, mint a nemzetközi Who bíróság. would bring justice to the victims? Ki fog igazságot tenni az áldozatok ügyében? That's why we salute and thank South Africa És ezért üdvözöljük és köszönjük Dél-Afrikának for the courageous decision. a bátor döntést. International Court of Justice. A Nemzetközi Büntetőbíróságon. Thank you, brother. Köszönjük szépen, testvérem! In the end, justice will prevail. Végül az igazság győzedelmeskedik. To sum up my talk today, Össze szeretném foglalni a mai beszédet. despite our pain, Fájdalmunk ellenére we will rise, újra felemelkedünk, as we have always done. ahogy mindig is jutott. For Israel, Ami Izrael illeti, aside from military and economic, a katonai és a gazdasági területektől most függetlenítve magunkat, Israel is losing image, Izrael az imázsát veszíti el, reputation, a jó hírnevét veszíti el, and popularity és a népszerűségét veszíti el. due to Bibi Netanyahu's political greed. Bibi, illetve Netanyahu politikai mohósága miatt. Palestinians have been and will always be there in Palestine. Palesztinok mindig ott voltak Palesztinában, és mindig ott is lesznek. Would any Israeli think of the best future of Israel, of their generations?
they would know that making peace is the only path for peace and stability. Ha bármilyen izraeli komolyan gondolja, hogy a következő generációk számára ezen a területen egy biztonságos életet kíván építeni, akkor tudnia kell, ha így gondolkodik, hogy ez nem történhet meg a palesztinokkal való békekötés nélkül. Israeli members of Knesset, ambassadors, officials, people should speak out loud. Tell Bibi it's time to leave, it's time to make peace. Tehát mindez Bibi politikai ambíciói miatt történik, de a Knesset izraeli tagjainak, a nagyköveteknek, a nemzetközi közösségnek, az embereknek, a helyi lakosoknak fel kell lépniük és hangosan ki kell mondaniuk, hogy Bibi, itt az idő a távozásra, eljött a békekötés ideje. Finally, I wish to emphasize Palestine's absolute will and political desire to make peace. És végül szeretném hangsúlyozni Palesztina mindenek felett valló vágyát és kívánságát, hogy megtörténjen a békekötés. But not any peace. De ez a béke nem lehet bármiféle béke. Just peace Igazságos béke that kell, leads to the realization of the right of self-determination. ami elvezet odáig, hogy a palesztinok számára is gyakorolható lesz az önrendelkezéshez való jog. Which means our national aspiration of free and independent state of Palestine with Jerusalem as its eternal capital. Ami nem lehet más, mint nemzeti törekvésünk megvalósulása, miszerint szabad, független palesztin állam jöjjön létre, amelynek fővárosa Jeruzsálem, örök fővárosa Jeruzsálem. عشتم وعاش فلسطين. God bless you, God bless Palestine. Isten áldja. Nagykövetőnek köszönöm szépen az előadását. Ambassador, thank you very much for your presentation. Különösen a két államiságról vonatkozó gondolatait. Thank you especially for your thoughts regarding the two-state solution. A magyar békekör állásfoglalása szerint az egyetlen megoldás két független ország békés egymás mellett élése. According to the position of the Hungarian Peace Circle, the only possible solution is the peaceful coexistence of two independent states. Ezért mi nem értünk egyet a magyar kormány egyoldalú elköteleződésével Izrael mellett. For that reason, we do not agree with the one-sided commitment of the Hungarian government to Israel. Mi nem foglalunk állást sem Izrael, sem Palesztina mellett. However, we are not taking a stance for either in favor of Israel or in favor of Palestine. Mi mindkettőjük békés egymás mellett élése mellett vagyunk. We stand for the peaceful coexistence next to one another of both of these countries. Ebben látjuk a jövő útját, This is where we see a path to the future. és ami szerint civil diplomáciai eszközeinkkel ezt igyekszünk elérni. And through our humble and modest civilian diplomatic means, this is the solution that we are aiming to promote. Mindennek természetesen a kulcskérdése az önálló, önrendelkező, független palesztin állam megteremtése. But the key to all this is naturally and obviously the creation of a sovereign, independent Palestinian state. A kérdések feleletek időszaka következik. And now I would like to open the floor for questions. Kérem, hogy aki föltartja a kezét és kérdez, mutatkozzon be. Please, those who Személy raise their hand szerint is, and és ask hogyha questions, szervezetet képvisel, akkor mondja meg, hogy please introduce yourselves by your name, and if you are representing an organization as well, please say the name of your organization too. és ismételten különösen kérem, hogy fogja röviden a
kérdés. And once Hogy again, minél többet. we are stressed again, please try to be as brief and concise as possible so that we will have time for as many questions as possible. Eszter, képes vagy röviden kérdezni? Can you Akkor is ezt neveljük a nyugat-tévítől és a békésről tagja is vagyok. Először is and I am also a member of the Peace Circle. szégyellem, mint magyar állampolgár azt, hogy a magyar kormány viszonyul Izraelhez. Azokat a szavakat szégyellem, amelyeket Szijjártó Péter tegnap elmondott. First and foremost, as a citizen of Hungary, I must say that I am ashamed for the position that is represented by the government of Hungary. I am ashamed of the words that were uttered by Minister of Foreign Affairs Peter Szijjártó yesterday, Aki teljes mértékben azt mondta, hogy Izraelnek joga van az önvédelemre, whose statement and message was only and without reference to anything else, that Israel has the right to defend itself. és azt mondom, hogy az a nonsens, amit ő mond. I believe, however, that his statement was nonsensical. És így jön a kérdés, rész. And now the question. Egy ír európai parlamenti képviselő elmondta, hogy mindenki csak beszél, bla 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 bla. Egyedül a hutik tettek valamit a palesztinokért, azzal blokkolják az izraeli hajókat, hogy feljussanak a Vörös-tengeren, Izrael csücskében. So an Irish member of the Irish Parliament made a statement the other day arguing that everybody was only making statements to no avail, to no effect. Only the Houthi group made anything in substance by blocking blocking the ships and preventing them from making it to reach Israel. Azt szeretném kérdezni, hogy mi van azokban a hajókban, miért fontos blokkolni ezeket a hajókat, hogy feljussanak Izraelbe? Fegyver vagy élelmiszer, csak mi az célja ennek a úti blokkolásnak? I would like to ask you, what is the cargo of these ships? Is it arms, is it weapons, or is it foodstuffs? Why is it important to block these ships and prevent them from reaching Israel? Először kérném a kérdéseket, és aztán fogom a kezdet válaszolni. Feri? A hölgy Kedves Feri. átengedeni, Feri mondja. Kedves Feri. Kepecs Ferenc, nyugdíjas újságíró vagyok. Először is mélységes részvétemet szeretném kifejezni az ártatlanul elpusztult és pusztuló palesztin civilek ügyében. First and foremost, I would like to express my deepest condolences for the innocent victims of Palestine who have lost their lives. Jó, a két kérdésem van, a következő. Elégedettel nagykövet úr a világ, és különösképpen az iszlám világ, az arab világ reakciójával, a szolidaritásának a fokával. I have two questions. Question number one is whether, Your Excellency, you are satisfied with the level of solidarity expressed by the world in general and by the Muslim world and the Arab countries in particular. A másik, hogy ítéli meg a nagykövet úr a Hamasnak a szerepét a palesztin-izraeli konfliktusban? And the other question is, what is your view of the role of Hamas in the Palestinian-Palestine-Israeli conflict? Én Szilvási Péter vagyok, és Péter. Peter, yes. Igen, és nagyon köszönjük, teljesen egyetértek nagykövet úrral. Thank you very much. I fully agree with Your Excellency. És a kérdésem előtt azért két kiigazítás. Az első az, hogy már az 1947-es kétállami felosztás is szembe megy a nemzetközi joggal, tehát azt azért szögezzük le, hogy az már azon alapult, hogy izraeli megszállást legalizálják. Tehát aki azt mondja, hogy a kétállami megoldás az tulajdonképpen a non plus ultrája a nemzetközi jognak, az nem igaz, mert a nemzetközi joggal szembe megy már az 1947-es felosztás,
hiszen a zsidók nem egy lakatlan területre érkeztek Palesztinába, hanem ott élő népesség volt. Tehát azért ezt tisztázzuk. So before I ask my question, I would like to make two corrections or emphatic statements. Already the two-state solution of 1947 was a violation of international law. It only legalized an existing occupation, because it's a fact that this division was illegal, it was against the international law, because the Jewish settlers did not arrive into an uninhabited area. Palestinian people have lived there already. A második korrekció, én nagyon tisztelem és kedvelem a Simon elnök urat, meg az egész misszióját, de vissza kell utasítsuk azt a mindnyájunknak azt a megjegyzését, hogy mi egyformán, tehát se nem Izrael és se nem Palesztina oldalán nem állunk. Nem a palesztin nép gyilkolja le a zsidókat Palesztinában, hanem az izraeli hadsereg gyilkolja le a palesztinokat. Bocsánat, ez nem úgy. Corrective statement is as follows. I have full respect for the president of the Free Circle of Hungary, Emre Simi. However, I must refute the statement he made here tonight, according to which the Free Circle does not stand in favor of either Israel or Palestine. It is not Palestinian people, it's not Palestine that is murdering and killing Jewish people, it is the IDF that does so. I mean, is murdering Palestine. Tehát ugye egy erkölcsös ember soha nem tehet egyenlőségjelet a népirtás és a népirtást elszenvedők közé. So an ethical human being can never equate genocide and the perpetrators of genocide. A kérdésem a Hamasra vonatkozik, mégpedig abban az értelemben, hogy most már Borrell is kimondta az Európai Unióból, hogy ugye a Hamas Izrael fizeti, de ezt megírta a Jerusalem Post, megírta a Haaretz is. And my question regards Hamas, because it's already, Borrell already said, representing the European Union, that Hamas is being financed by Israel. But that much has already been published by the Jerusalem Post as well as Haaretz. Nagyon jól tudjuk, hogy az összes szélsőséges szervezetek már a 90-es évek, tehát már az idősebb Bush idejétől kezdve az Al-Qaidát, a Hamas izraeli és amerikai pénzen hozták létre. És az egésznek a lényege, a szarkeverés az, hogy a palesztin népet valóban provokálják és belerángassák. A kérdésem konkrétan az, igen, hogy meddig tűri Gáza népe, meddig hagyja magát félrevezetni a Hamas által, ők nem képviselik a palesztin népet, kihasználják a palesztin népet. A Hamasnak a vezetője Izraelben gyógykezeltette magát Netanyahu külön kérésére. Ezeknek nem számít a palesztin nép, értsük már meg, izraeli, amerikai pénzzel létrehozott szélsőséges szervezetek, akiket le kell ráznia a palesztin népnek magáról. Mi a kérdés? Ez a kérdés, hogy meddig tűri még Gáza népe, hogy félrevezesse a Hamas, aki egy fizetett, nem képviseli a palesztin népet. És azt el kell mondjuk, hogy Cisjordániában a Fatah, az tényleg jelenleg az egyetlen igazi, valóban törvényes képviselete a palesztin népnek. By today, we are all aware that a number of organizations, including Al-Qaeda and Hamas, have been in fact established and have ever since been financed by the United States. My question is, how long the people of Gaza will tolerate this situation, will tolerate the fact that they have been victimized and terrorized by Hamas in a way, and they have been misled, and when will the time come when the people of Palestine will realize that they are being abused, taken advantage of, that Hamas is not representing their interests, that they must get rid of Hamas, and an example substantiating the truth of this statement is that one of the leaders of Hamas at Netanyahu's proposition has received medical treatment in Israel. And let me close my statement, my question, with the point that the only legitimate organization in the West Bank is Fatah.
Nézd! Thank you very much. I'm from the military press from the other one, as extra-journalist. Kicsit hangosan lehet. Okay, I would like Magyarul és utána Magyarul legyen szíves. Köszönjük. Le fogják fordítani. és volt újságíró vagyok. So I'm a former journalist. I'm representing the publishing house Zrínyi, which is a military publishing house. Azt szeretném kérdezni, hogy ahogy hallottam az ENSZ-ben, az államoknak az elsőprő többsége támogatja a kétállami megoldást és az azonnali békét, a tömeggyilkosságok befejezését. És az a kérdésem, hogy vajon a nemzetközi közösség ezt az igazságos döntést, akár a hágai, gratulálok a dél-afrikai kezdeményezéshez, vajon ki tudja kényszeríteni, vajon rá tudja bírni Netanyahut a békekötésre. Ahogy hallottam már, a saját izraeli állampolgárok is Netanyahu lemondását követelik, és az azonnali békét. Tehát az a kérdésem, hogy végre a nemzetközi közösség a 242-es ENSZ határozatnak a nem teljesítése és minden egyebe van olyan erős, hogy kikényszerítse a békét. És azért mondom ezt ilyen szenvedéllyel, mert mi magyarok is körülbelül 500 évig idegen hatalmak elnyomása alatt éltünk. Most is. És mi sem vagyunk el, tehát a szabadságot szeretnénk is a békét. Csak cseréltünk, csak azt Neved váltott. So we all understand that the overwhelming majority of nations, the members of the United Nations, are in favor of an immediate ceasefire, immediate peace, and putting an end to the mass killings that are currently ongoing. And I would like to salute South Africa for their courageous stance and initiative. And at this point, I will ask my question. Do you believe, Your Excellency, that the international community, for example, through the Hague, is now powerful enough to force Netanyahu to engage in peace talks so that finally a peace settlement can be achieved, especially in light of the fact that Israeli citizens inside Israel are now claiming that Netanyahu abdicates and a new government is installed, so that finally at last resolution of the United Nations number 242 can be put into effect, and we are asking this, I am saying this on behalf of the Hungarian people who have also suffered occupation and deprivation and the lack of freedom for 500 years, and many Europeans have claimed, intercepting the speaker, that that is the situation even today in Hungary, and that Hungarians stand for freedom and peace that they would also like to see in the case of the Palestinians. Okay, we'll answer the questions, so we can see the questions. Akkor megválaszoljuk a kérdést. We'll finish the first part of the questions, then we can take. első részt megválaszoljuk. Akkor először a kérdések, all the questions which will set us Yes, and then we can take another way. Jó, tehát akkor az eddig elhangzott kérdésekre fogunk választani most, és azt követően pedig egy újabb szakaszt tudunk meg, amikor kérdezni lehet majd. There is one question that okay, I will start with Esther. Eszterrel kezdeni. I know Esther. Ismerem Eszter. Ő nagyon híres asszony Magyarországon. Okay, thanks for the words regarding Palestine. Köszönöm szépen a szavakat Palesztinával és a palesztin üggyel kapcsolatban. Now, as far as I understood, you were asking about what is on the cargo that Houthis are targeting? Tehát arra vonatkozott a kérdés, hogy mi az a rakomány, amit a hutik blokkolnak. blokkolnak. Menjek a Izraelbe. Igen, so that the cargo cannot reach Israel. Ask the Houthis.
Az a konfliktusról megkérdezni. Én honnan tudnám? Neither we are part, we're not, it's not our jargon, it's not the whole they decided to take an action towards what's happening in Gaza. Now they targeted those ships. Tehát nem a mi hajóinkról van szó, nem a mi rakományunkról van szó, a hutik önállóan hozták meg azt a döntést, hogy célba veszik ezeket a szállítóhajókat. Akkor kiegészítem a kérdést. Az amerikaiak milyen úton jutatják el a fegyvereket Izraelbe? On which route do Americans transport their arms to Israel? What is the transportation? Not very soon. Biztos, hogy nem a vörös tengeren keresztül. But anyway, and this has to be very clear, we have direct contact with the Yemeni legitimate leadership in Aden. In Aden. Egy nagyon fontos megjegyzés, hogy közvetlen kapcsolatban vagyunk a legitim jemeni vezetéssel Adenban. So this is the first one. The second question was Ferenc. A második, ez volt a válaszom az első kérdés, a második kérdés Ferenctől érkezett. He asked two questions. The first one, where is the Muslim and Arab world? Az első kérdés ugye az volt, hogy hol van a muszlim és az arab világ. And if we are satisfied with the world. És hogy a világgal elégedettek vagyunk-e. We are satisfied with the streets, with the people. Elégedettek vagyunk az emberekkel, az utcával, az utca emberével. People have expressed clearly their rejection of what's happening on the ground. Az emberek egyértelműen kifejezték a visszautasítását annak, ami a történik Gázában. Yet it has to be reflected on the government's work. Azonban ennek az álláspontnak a kormányok állásfoglalásában is tükröződnie kell. Now, where is the Muslim and Arab world? I would ask you, where is the Christian world? Hol van a muszlim és az arab világ? Tették fel a kérdést. Én azt kérdezem, hol van a keresztény világ? Wasn't churches attacked? Keresztény templomok Hospital attached to a hospital. Keresztény templomok. The churches, Christians were killed. Why do we have all those things of the Arab? Why the Jewish? Keresztényeket is megöltek. Miért kell mindig a zsidókra, illetve why do we always have to think of the Arab Muslim? az arab vagy a It is a human being. Emberekről van szó. It is a crime against humanity. Ez a bűncselekmény az emberiség. It does not entail race or religion. Itt semmi jelentősége nincs a rassznak vagy a vallásnak. Now Hamas, the question about Hamas from French, how do people see, I can't remember the question, it's about Hamas. Hamas is part of the Palestinian political and social structure. A Ferenceket tette fel a Hamasra vonatkozó kérdést, a politikai és társadalmi struktúra része a Hamas Palesztinában. But I'm not here to represent anybody but Palestine. Én azonban azt a megbízást kaptam, hogy senki más, hanem csak is Palesztinát I képviselem. can't speak except on behalf of Palestine. Én nem szólalhatok meg senki más nevében, csak Palesztina nevében. So, if you're asking me about Hamas, and this is we say it clearly to everyone, every government, that Hamas is part of the Palestinian social and political structure. Ha a Hamasra vonatkozik a kérdés, én csak azt válaszolhatom, amit mindenkinek válaszolni szoktunk, hogy a Hamas a palesztin politikai és társadalmi struktúra része. We might agree or disagree with them. Lehet, hogy velük egyetértünk, vagy lehet, hogy velük nem értünk egyet. Ez for sure it's not here where we can talk about it. De az egészen biztos, hogy ez nem az a kérdéskör, amiről itt tudunk beszélni. Peter. Péter. Igen. Okay. You made two corrections, I will make two corrections. Két javítást tettél, én is teszek most két javítást. First of all, our issue is not with Jews, it is with the occupation. A problémánk először is nem a zsidókkal van, hanem a megszállással. Before 1947, Palestine used to have Christians, Jews and Muslims. 47 előtt Palesztina területén keresztények, muszlimok és zsidók egyaránt éltek. So, for us, it doesn't matter what's the religion or the background of the people behind the fence, as long as he is an occupier, we don't care of his background. Nem érdekel minket, hogy valakinek mi a vallása, vagy a rassza, vagy a nemzetiségi hovatartozása, vagy bármilyen.
ha megszállóként van jelen, akkor őt megszállónak tekintjük. The second one is with IDF. It is not defense, it's occupation. IOF. A második, ugye ezt a szót használta, hogy IDF, ezáltal az izraeli véderő, ez a szó helytelen, ez izraeli megszálló erőként lenne helyes. Az IOF a helyes megnevezés. That's our rhetoric, that's how we use it. Mi a saját magunk kommunikációjában nem használjuk azt a szót, vagy betűszót, hogy IDF, mindig azt mondjuk, hogy IOF. Okay. It's right. Okay. Now you also talked about Hamas being treated or blah blah blah. As again, I'm here to represent Palestine. És ő említette azt, hogy a Hamas vezetőjét Izraelben gyógykezelték, erre megint csak azt tudom mondani, hogy én itt azért jelenhetek meg, mert Palesztina képviselete a feladatom. And like in Hungary, like in any other country, you have parties whom you might agree or disagree with. És ahogy Magyarországon vagy bármilyen más országban is ugyanígy van, lehetnek politikai erők, pártok, amelyekkel nem értünk egyet. That's a normal case in any society. Ez egy teljesen normális jelenség minden társadalomban. You would like to add here something or after I finish? Szeretne hozzátenni valamit az elnök úr, vagy majd ha befejeztem? Okay, majd ha then, befejeztem. She was asking about international community. Would they be able? The only one who might, the only one who can push Bibi to stop to stop his crimes and genocidal war is the Americans. Arra vonatkozott a kérdés, hogy végre elég erősen a nemzetközi közösség ennek, hogy véget vessen. Az egyetlen erő, amely erre képes lenne Bibire nyomást gyakorolni, az amerikaiak. If any case goes to the Security Council, we know, the listening of that. Bármilyen úgy eljut a biztonsági tanácsba, annak a kimenetelét előre tudhatjuk. That's a veto, American veto. Mindig amerikai vétó lesz a vétó. And we mentioned this in our presentation that some superpowers were affected by Israeli orders and interests. Említettük az előadásunkban, hogy egyes nagyhatalmak izraeli lobbisták és érdekek által vannak vezérelve, hogy befolyása alá kerültek. And if America was firm enough, Bibi would not have gone so long in this genocide. És ha Amerika szilárdabban állna a lábán, elég határozott lett volna, ebben a népírtásban nem ment volna el idáig. Particularly that you and everybody knows, even the child in the street knows, that Bibi is carrying out this bloody campaign to maintain his political career. Everybody knows this, it's not a secret. Mindenki tudja, nem titok, ezt már az utcán játszó gyerekek is tudják, hogy Bibi ezt a véres kampányt a saját politikai túlélése érdekében hagyja végre. Mivel te erre hívtál, engednek, hogy ilyen szóval. Ez állítani challenge, de rámúlni sportvidetű. Én azt mondtam, legalábbis ezt akartam mondani, mi nem támogatjuk Izraelt Palesztina ellen, sem Palesztinát Izrael ellen. Or at least this was my intention. Hanem a két ország békés egymás mellett élésének van. That we are not supporting Israel against Palestine, neither Palestine against De az Israel. ellenszó lemaradt, amikor mondtad, az ellenszó lemaradt. Tehát úgy mondtad szó szerint, hogy nem támogatjuk se Izrael, se Palesztina mellett nem állunk. Az igazság, ezért. Erősen félreérthető. Amiért mi ezt a mai találkozót szeretjük volna megtartani. And the reason why we intended to hold a meeting tonight Az a békés kiút keresése. was our intention to seek a peaceful way out. Ki kell mondani? Szörnyűségek történtek mindkét oldalon. We must state it very clearly that terrible atrocities have happened on both sides. És mégis meg kell találni a kiutat. And yet, a way out must be found. Nem csak a két ország érdekében, Not only in the interest of these two countries, hanem a világ békéjében. but also in the interest of world peace. Én, mint békekör, ezt képviseljük.
Nem képviselhetünk más. As a peace circle, this is what we are advocating. Természetes dolog, hogy szolidaritást vállalunk egy olyan néppel, amely a hazájáért küzd. Advocate for anything else, and it is a matter of course that we take solidarity with a people that is fighting for its own country. De ez nem jelentheti azt, hogy az a nép, vagy legalábbis annak a népnek egy bizonyos politikai frakciója úgy látja, hogy nem kell két állam, csak egy, mert a mi államunkban majd Izrael is benne lesz. But it shouldn't mean that Ez így nem megy. a certain group in that people entertains the vision that there is no need for a two-state solution because we will have our own state and that state will also include Israel. Ezért mielőtt felkértem volna Elhusseini urat, hogy tartsa meg az előadását, It doesn't work like that. bonyolult ez a helyzet. So Mert before mindkét oldalon szélsőséges erő diktál. I invited Mr. Elhusseini, His Excellency, to hold this presentation tonight. De bocsánat, az És miért ezeket az erőket le kell szerelni. I said that there are extremist forces on both sides. They are dictating the course of events, and these extremist forces must be disarmed, figuratively speaking, because they are mutually reinforcing one another. Előtérbe kell állítani azokat a mértéktartó erőket, amelyek valóban érdekeltek abban, hogy ez a két ország megtalálja a békés utat. And moderate forces must be held to come to the foreground, who see it as in their best interest for both of these countries to find a peaceful route into the future. Innentől kezdve teljes mértékben egyetértek a nagykövet úrral, aki azt mondta, hogy nem ez a helyszíne annak, hogy a Hamas politikáját, vagy bármelyik palesztin frakció, vagy politikai elem politikáját itt megvitassuk. So at this point, I would like to stress that I fully agree with His Excellency, the Ambassador of Palestine, when he said that this is not the right forum to discuss matters related to the policies of Hamas or of any other political group. És hogy mint nagykövető Palesztina egészének az érdekét képvisel. And I fully agree with his statement that as ambassador he is representing the interest of the entirety of Ezt mint a Palestine. békekör elnök azért tartom fontosnak kiemelni. As the president of the Peace Circle, I find it important to emphasize this. Mert Fadi Elhusseini nagykövet úr a két államiság mellett foglalt állást. Because Ambassador Fadi Elhusseini assumed a position in favor of the two-state solution. És ezt nagyon köszönöm neki. And for which position I would like to express my gratitude. Folytassuk a kérdésfeleleket. De bocsánat, csak egy mondat viszont választ de nem az, hanem akkor sem szabad szélsőségnek hívnod. Hagyd abban, nem a kedvéért, légy szíves. Bocsánat, nem szabad szélsőségnek hívnod azt, hogy valaki a hazáját védi a megszállás ellen, ennyi. Köszönöm. Nem lehet szélsőségnek hívni, Endre, te is tudod. Legalább itt legyen már demokrácia. Nem lehet. A position that simply defending, not only protecting, but defending their own homeland, such action must not and should not be called extremism. I know that you know this, Andrea, yourself. Üdvözlök mindenkit! Üdvözlöm a nagykövetőket! Welcome to all of you. A kérdés, légy szíves, mert nagyon Jó, rendben. A kérdésem. The question. arra lesz. Hogyan lehet semleges álláspontot képviselni abban az esetben, amikor Izrael előre megtervelt, kitervelt módon írtja a palesztinokat? Köszönöm. My question is as follows. How is it possible to adopt a neutral position when Israel is engaged in the deliberate killing of Palestinians in a way that has been pre-planned?
Én nekem szól ez a kérdés? Tessék? Ja nem, mondjam. Ez a kérdés a nagykövet úrhoz szól? Igen. Jó, akkor a Simó úrnak szól a kérdés. No, this question was addressed to Mr. Shimo. hogy a földközi-tenger a gázai övezetnél, hogy mennyire van lezárva az izraelis által. How much is the Mediterranean Sea frozen or blocked by the Israelis around the Gaza Strip? Illetve onnan is kaphatnának nagyon sok segélyt. Through the Mediterranean Sea, you can also receive much aid. Másik kérdésem, hogy mi van annak a hátterében, hogy ugye ott vannak a szomszédországok, Jordánia, ugye a nép egyértelműen a palesztinok mellett van, az ország vezetői pedig nem csinálnak szinte semmit. And my other question, second question is, what can be the reason, maybe the hidden agenda, some background things going on, that can potentially explain the fact that around the Palestinian territories, you have neighboring countries, including, for example, Jordan, where it is obvious that the people stand for Palestine, and yet the leadership of these nations have remained passive. What can be the potential reasons for such a position? Tessék, most már tényleg. Lemerültem. És rengetegen mindig. Tiszteletem a nagykövetőknek, hiányoló beszédében a közvetlen beszédet a magyar közvéleményhez. Amit tetszett mondott, majdnem mindenki tudja. Hiányolom, hogy például miért nem emelik, Why haven't you highlighted in your speech the fact that in 1947, 47-ben, hogy a palesztinok házoltak a függetlenségét, és ezzel látom, és mond, hogy palesztinok szabad lesz. És akkor most... És a kérdésem, mi akkor, ha Orbán Viktor háromszor nem engedte se demonstrációs út? 8-szor. Fordítás. Fordíts legyen, hogy nehogy kivaradjon valaki. Elnézést kérem. Aki fog kérdezni, akkor mondjon a nevét, legyen kedves. Alfarmán Hussein. Alfarmán Hussein vagyok. Iraki származás. Iraki Hungarian citizen, Iraki background, Hungarian citizen. So, I am missing from your speech a direct address to the Hungarian people. What was included in your speech is common knowledge in Hungary. Everybody knows these things. However, I am missing highlights from your speech, such as in 1947 there were 1.5 million Palestinian people and 500,000 Jewish people in Hungary. Mivel a magyar médián nem engedett, én nézem hírtévét, a közszolgálati Hungarian media, public service television, Hír TV, another channel. A palesztin követség nem tudnak itt monitort tenni, vagy Facebookon, vagy Instagram. And the news about Palestine has been lost, so I'm asking you, couldn't you address directly the Hungarian people, the Palestinian embassy, maybe could have initiated a platform on Facebook through which you can convey communication to the Hungarian people, because in the media there is nothing about Palestine. Hogy felvenni kapcsolat a magyar zsidó szervezeteket. Or you could have contacted and could still contact Hungarian Jewish organizations. Köszönöm. Thank you. István Zsivkovics is my name. Csak hangosan. Ne beszéljünk. Nagyhatalmak létrehozták Izraelt a második világháború. The superpowers created Israel after World War II. Akkor megvoltak azok a bizonyos határok, amik kijelöltek Izrael számára. At that point, certain borders were delineated that would be the borders of the state. Azt is emlékeztetve, hogy Jeruzsálem nem lehet a főváros, hanem 3 nagy vallásnak a székhelye. And it was also clearly stated that Jerusalem can never be its capital because it is the seat of 3 major world religions. Elnök úrnak is igazol a békére való törekvéssel kapcsolatban. So the president is
right in his aiming for peace. Amit hiányolok a diplomáciai kijelentésre deklarációban, hogy miért nem hivatkoznak önök arra, hogy az egy béketárgyalás alapján vissza kell menni addig a telepesek, izraeli telepesek palesztin területre, és miért lett elismerve a magyar állam folytán is Jeruzsálem főváros.